Néhány perc múlva kezdődik itt Brüsszelben a Régiók Bizottsága, Külügyi Szakbizottságának az ülése, ahol néhány szóban be fogok számolni arról a tényfeltáró látogatásról, amelyet január 22-én, 23-án és 24-én folytattunk Kijevben, Ukrajna fővárosában. A Régiók Bizottsága 6 tagú küldöttsége járt az ukrán fővárosban, elnökünk, Vaszerel Siso, a spanyol Murcia régió elnökének vezetésével, és még 5-en csatlakoztunk hozzá, a Régiók Bizottsága mind az 5 politikai frakcióját képviselve. Az első nap meglátogattuk este a kijevi felszabadulás-teret, ahol a demonstrálók, a kormány elleni demonstrálók egy saját kis mini államot rendeztek be, és ahol szinte november óta egészen a mai napig folyamatosak a tüntetések. Később találkoztunk a tüntetők hivatalos képviselőivel. Ők nem politikai pártok képviselői, ők civilek, főleg fiatalok, akik úgy döntöttek, hogy ezen az egy módon tudnak tiltakozni a fennálló rendszer ellen, és a fő céljuk az, hogy Ukrajna az eredeti terveknek megfelelően csatlakozzon az Európai Unióhoz, és a kormányzat aláírja a társulási szerződést és a szabadkereskedelmi övezetet megalapozó szerződést. Vizitünk legérdekesebb eseménye Jevgenyija Timosenkoval való találkozásunk volt. Ez 24-én reggel történt, ahol ő és az ellenzéki pártok képviselői tájékoztattak minket az ukrajnai helyzetről. Elmondták, hogy milyen szerintük jogellenes lépések történtek az elmúlt 3 év alatt, és miért döntöttek úgy az ellenzéki pártok is, hogy csatlakoznak a spontán demonstrálók nagy tömegeihez. Mi biztosítottuk ukrán partnereiket arról, hogy az Európai Unió követi az eseményeket. Mi a helyi és regionális önkormányzati helyzetet próbáltuk feltérképezni. Sok anomáliát, visszásságot találtunk, például tudomásunkra jutott, hogy Kijevnek lassan egy év óta nincs megválasztott polgármestere, a kormányzat halogatja a választásokat. Hazatérésem után a legfontosabb feladat volt Magyarországon, hogy felhívjam a magyar politikai közvélemény, a politikai közösség figyelmét az ukrán helyzetre. Megkerestem Bajnai Gordont, az Együtt 14 korszakváltók pártjának elnökét. 2 nap múlva az Együtt korszakváltók pártja kiadta közleményét az ukrán helyzettel kapcsolatban. Később Kónya Péter, a párt egyik vezetője, tehát a televízióban, az ATV-ben szintén egy összefoglaló interjút adott az ukrán helyzetről. Köszönöm szépen a lehetőséget. Elnök úr, röviden ennyi volt a hozzászólásom. Köszönöm szépen.